Vážení diváci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala pri našom dnešnom stretnutí a zároveň vás oboznámila s obsahom nášho dnešného vysielania. Po správach uvidíte zostrih z benefičného podujatia, ktoré sa konalo dňa 26. októbra v miestnom kultúrnom dome a následne vám premietneme zostrih z podujatí, ktoré organizovala miestna rímskokatolícka farnosť pri príležitosti hodov a 250. výročia postavenia nášho súčasného kostola. Sok szeretettel üdvözlöm Önöket, kedves nézőink, és mint mindig ma is műsorunk megtekintéséhez invitálom, melyben ma a következőket kísérhetik figyelemmel. Legfrissebb híreink után a november 26-án tartott jótékonysági akción készített felvételeinkből következik néhány képkocka, majd a templomunk 250. évfordulója alkalmából szervezett rendezvénysorozatból készült összeállítással zárul mai adásunk. Oznamujeme občanom, že najbližší odvoz komunálneho odpadu z Kuka nádob sa uskutoční dňa 29. novembra v piatok. Értesítjük lakosainkat, hogy a kommunális hulladék legközelebbi begyűjtésére a kukákból november 29-én pénteken kerül sor. Obec Gbelce ako prevádzkovateľ pohrebiska si vás v zmysle zákona číslo 470 z roku 2005 zbierky zákonov o pohrebníctve v znení zmien a doplnkov dovoluje upozorniť na skutočnosť, že uplynulo 5-ročné obdobie na prenájom hrobových miest a preto do 20. decembra 2024 je potrebné uzatvoriť novú nájomnú zmluvu a zaplatiť poplatok na ďalších 5 rokov. Nájomné zmluvy sa uzatvárajú na obecnom úrade v Belciach počas stránkových hodín. Ak sa zo závažných dôvodov neviete dostaviť osobne, zavolajte na telefónne číslo 036 285 80 17, prípadne nás kontaktujte na e-mailovej adrese odeta.drozdikova@gbelce.sk. Köbölkút község, mint a temető fenntartója a 470/2005-ös számú a temetkezésről szóló törvény értelmében felhívja figyelmüket arra, hogy letelt a sírhelyek bérletének 5 éves időtartama, ezért 2024. december 20-áig szükséges megkötni az új bérleti szerződéseket és kifizetni a bérleti díjat a következő 5 évre. A bérleti szerződések megírására a Köbölkúti községi hivatalban kerül sor az ügyfélfogadó napokon. Ha komoly okok miatt nem tud személyesen bejönni a hivatalba, kérjük, hívja a következő telefonszámot 036 28 58 017. Vagy értesítse a hivatalt a következő e-mail címen odeta.drozdikova@gbelce.sk. S vynovenou a výhodnou cenovou ponukou očakáva svojich zákazníkov dom nábytku Halás v obchodnom dome Perla v Nových Zámkoch. Kanapy, kreslá, rohové sedačky vo viacerých farbách a štýloch, mladistvé, moderné, sektorové, aj hotové nábytky, ale aj štýlový nábytok do vašej obývačky, ktorý si máte možnosť u nás vybrať. Samozrejme, prázdna nemôže ostať ani kuchyňa a jedáleň. Očakávame vás s ponukou jedálenských súprav, kuchynských liniek a stoličiek. Do svojej spálne si vyberte francúzsku posteľ a k pohodlnému spánku aj kvalitný matrac. Obnovte izbu vášho dieťaťa moderným nábytkom do detskej izby, posteľou a písacím stolom. Do pracovne a kancelárie si vyberte z našej ponuky kancelárskych stoličiek za výhodné ceny.
Oživte váš domov novým lustrom, ktorý môže byť teraz váš s 50% zľavou. Naše koberce vám ponúkame s 30 až 50% zľavou. Očakávame vás v Nových Zámkoch v obchodnom dome Perla od pondelka do piatka od 9. do 17. hodiny a v sobotu od 9. do 12. hodiny. Váš nábytok vám privezieme aj domov, zmontujeme a v prípade potreby vám starý odvezieme. Dom nábytku Halás, vynovená ponuka, výborná kvalita, výhodné ceny, rýchly dovoz. Megújult választékkal és kedvezményekkel várja a vásárlóit a Halász Bútorház Érsekújvárban, a Perla bevásárlóközpontban. Kanapék, fotelek, sarokülő garnitúrák többféle színben és stílusban. Fiatalos, modern, elemes és kézbútorok, de akár stílusbútorok közül is választhat nappaliába. A konyha és étkező sem maradhat üresen. Konyhaszekrények, étkezőszettek, asztalok és székek széles választékával várjuk. Hálószobájába válasszon francia ágyat, a kényelmes alváshoz minőségi matracot és párnát. Újítsa fel gyermeke szobáját divatos és modern szobabútorral, ággyal és íróasztallal. Dolgozó szobájába, irodájába válasszon minőségi irodai széket kedvezményes áron. Dobja fel otthonát egy új csillárral, amely most 50%-os kedvezménnyel az öné lehet. Szőnyegeinket most 30-50%-os kedvezménnyel kínáljuk. Várjuk Önöket Érsekújvárban, a Perla bevásárlóközpontban, hétfőtől péntekig 9 órától 17 óráig, szombaton 9 órától déli 12 óráig. Vállaljuk bútorok házhoz szállítását, az új bútorok összeszerelését, igény esetén öreg bútorát is elszállítjuk. Halász Bútorház, megújult választék, kiváló minőség, kedvező árak, gyors szállítás. Dňa 26. októbra 2024 sa v Kultúrnom dome v Belciach uskutočnilo benefičné podujatie, kde si v oblasti aktuálnej svetovej politiky vymenili názory Georg Spötle, odborník v oblasti bezpečnostnej politiky, a György Gyimesi, politik. Moderátorom večera bol Zsolt Kolek, novinár, redaktor novín Mahét. V rámci podujatia sa uskutočnila zbierka pre 11-ročnú Natálku Komárovú z Beliec na dofinancovanie výdavkov spojených s jej operáciou vo Viedni, ktorú už má od tej doby úspešne za sebou. Na podujatí sa podarilo vyzbierať sumu 1193 eur. Aj touto cestou ďakujeme všetkým, ktorí v akejkoľvek forme podporili túto milú rodinku, a Natálke prajeme veľa zdravia a síl k zotavovaniu. Tisztelt nézőink! 2024. október 26-án a Köbölkúti Kultúrházban jótékonysági rendezvényre került sor, mely keretén belül a világpolitika aktuális témáit vitatták meg Georg Spötle, biztonságpolitikai szakértő, és Gyimesi György, politikus. Az est műsorvezetője Kolek Zsolt, újságíró, a Mahét vezető szerkesztője volt. A rendezvény keretén belül gyűjtésre is sor került a 11 éves Komár Natali köbölkúti kislány műtéti költségeihez Bécsben, aki azóta már túl van a beavatkozáson. A rendezvényen 1193 eurót sikerült összegyűjteni. Ezúton is köszönjük mindenkinek, aki bármilyen formában támogatta ezt a családot, és Natinak sok erőt és kitartást kívánunk a felépüléshez. Tisztelt jelenlévők, kedves vendégek és támogatók! Szép jó estét kívánok mindenkinek! Kátai Bianka vagyok, és engedjék meg, hogy nagy szeretettel köszöntsem kedves mindannyiókat a Segítség Natinak polgári társulás javarra megtartott, jótékonysággal is egybekötött rendezvényén. Megkülönböztetett figyelemmel köszöntöm körünkben községünk polgármesterét és egyben Nyitra megyei képviselőt, Bolya Szabolcs urat, Molnár Juditot, a Magyar Hét heti lap főszerkesztő asszonyát,
valamint Pusz Sándor egyházközségünk lelkipásztorát. Szeretném továbbá megköszönni a mai rendezvényünk támogatóinak a hozzájárulásokat. Média támogatói, Magyar Hét Média Család, Ultrahang YouTube csatorna. Támogatóink, Kara Gábor, Autogatti, K&K vállalat, Kovács Gábor és Kovács Mónika, Bolya Szabolcs polgármester úr, Mocskos Éva alpolgármester asszony, Magyar Szövetség Párt helyi alapszervezete, Köbölkút község önkormányzata, Pusz Sándor atya, Pálinkás Angelika keramikus, Dr. Gyimesi György, Béres Német Ildikó, Ildész Pékri kézműves pékség, Wedding Barusz, Barus család, Deviák Zsuzsanna, Krézia Virágbolt, Szőcs Magdolna, Dekora Virág. Bolna Tímea, Bolna Élelmiszer és Hentes Áru, Szántó Adriána, valamint a Bonda házas pár. Végül, de nem utolsó sorban, nagy tisztelettel köszöntöm az ESK főszereplői, Georg Spökle újságíró, biztonságpolitikai szakértőt, dr. Gyimesi Györgyöt, a Magyar Szövetség pártpolitikusát, valamint beszélgető partnerüket, Kolek Zsoltot, a Magyar Hét vezető szerkesztőjét. Az ESK folyamán szakértőik a világpolitika aktuális eseményeit vitatják meg, és ezáltal mi is bővebb betekintést nyerhetünk majd az aktuális geopolitikai folyamokba. A rendezvény egyúttal jótékonysági célt is szolgál, mely Kómár Natali, 11 éves köbölkúti kislány műtétjének anyagi megsegítése. Bővebben a belépéskor kapott szórólapon olvashatnak róla. Örömmel fogadjuk önkéntes adományaikat a kislány javára. A rendezvény során útjára indítunk egy adománygyűjtő dobozt, itt tudják ezeket elhelyezni. Előre is köszönünk minden egyes támogatást. Kívánok Önöknek tartalmas estét és nyitott szívet az esemény küldetésének beváltásához. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Tisztelt szerkesztő úr, öné a szó. Jó napot, jó estét kívánok! Üdvözlöm Önöket! És köszönöm, hogy ilyen szép számmal összegyűltek, hogy a világ fontos dolgairól beszélgethessünk. És hát a mai nap rögtön egy aktualitással szolgál, bizonyára Önök is a reggeli híreket olvasva szembe találták magukat azzal, hogy Izrael megtámadta Iránt, és hát ez egy veszélyhelyzet a Közel-Keleten, hogy egy újabb elmélyülése, ahogy idegen szóval divatos kifejezéssel mondják, eszkalációja történik a konfliktusnak. Ennek kapcsán kezdjük most a beszélgetésünket, és utána természetesen az orosz-ukrán háború kérdéseit is körüljárjuk majd, és ahogy elhangzott, az ESK második felében Önöknek is lehetőségük lesz kérdezni. Elsőként Georg Spökléhez fordulok, hogy hogyan értékeli ezt a ma reggeli izraeli támadást, milyen kihatása lehet a következő időszakban ennek a konfliktusra nézve. Először is szeretettel köszöntök mindenkit, köszönöm szépen, hogy ilyen sokan eljöttek itt szombat délután. És hát ugye az eszkalációból mindenki fél. Nem csak mi az átlag emberek, hanem még az Egyesült Államok kormánya is. Tehát Joe Biden elnök úr is próbálta azért rávenni Benjamin Netanyahut, hogy álljanak el egy válaszcsapástól. Ugye két okból. Az egyik az, hogy ne eszkalálódjon a háború, ne terjedjen ki a Közel-Kelet más országaira. A másik pedig, hogy nem lenne túl jó úgy belemenni az utolsó 2 hetében az amerikai elnökválasztásnak, hogy újabb háborúba kell esetleg az Egyesült Államoknak beavatkozni, ugye Izrael oldalán. Tehát mint a legfontosabb szövetségese a közel-keleti, hát igazából egyetlen demokráciának, Izraelnek az Egyesült Államok, tehát nyilvánvalóan ugye minden katonai segítséget, mint a múltban ezentúl is megadva neki. Nagy valószínűséggel most is ezt tette. Lehetett tudni, hogy már tegnap délután, hogy valami készül, mert amerikai tankerrepülőgépek, amik a vadászbombázók levegőben való megtankolását szolgálják, át lettek irányítva nyugat-európai támaszpontokról, például a németországi Rammsteinből is a Közel-Keletre.
Tehát feltételezhető volt, hogy nagyszámú izraeli vadászgép fog felszállni, ez így is történt. Tehát durván 100 gép volt involválva ebbe az akcióba, körülbelül 20 vittek cirkáló rakétákat, a többi gép ezeknek a védelmét volt hivatott biztosítani, ezen a körülbelül, tehát a légvonalban Izrael és Irán 1600 kilométerre vannak egymástól, tehát oda-vissza 3200 kilométer kell a gépeknek megtenni, és nyilvánvalóan szükség van akkor védelemre, hogyha esetleg iráni vadászgépek is felszálltak volna, és egy légi harc alakult volna ki. Tehát itt biztosítani kellett a levegőbe való megtankolást. Az izraeli gépek, tehát egyrészt támadtak, részben pedig vittek úgynevezett jammereket, ezek ilyen adászavarok, hogy megzavarják a rádiózását és a kommunikációját az iráni hadseregnek és a forradalmi gárdának, hogy ne tudjanak egymással koordinálni különböző műveleteket. Ez részben volt csak sikeres, mert ahogy elnéztem például az iráni tévében voltak felvételek, amiket emberek mobiltelefonnal vettek fel, hogy azért sikerült a légvédelemnek és hasonló légelhárító rendszerek, mint a Patriot vagy az izraeli Iron Dome a rakéták nagy részét hatástalanítani. A vadászgépekről azt kell még tudni, hogy nem léptek be iráni légtérbe. Tehát nem, el akarták azt kerülni, hogyha esetleg egy légvédelmi lövedék vagy rakéta eltalál egy izraeli gépet, pilótának katapultálnia kell, hogy ne kerüljön iráni hadifogságba. Az nagyon rosszul mutatott volna, hogyha a tévében bemutatnak egy-két izraeli pilótát. Tehát ezért a légtérről kívülről indították ezeket a cirkáló rakétákat. Nem tudták ezért megsemmisíteni a föld alatti létesítményeket, például és kísérleti állomásokat, meg a föld alatti fegyvergyárakat sem, mert ahhoz gravitációs bombákat kellett volna bevetni. Az amerikaiak kidolgoztak ilyen 1 tonnos súlyú, úgynevezett bunker buster bombákat, ezek ilyen bunkerek megsemmisítésére alkalmas 1 tonnás eszközök, amiket viszont a cél fölött kell kioldani, nagy magasságból. Ezekben különböző szenzorok vannak, tehát érzik, amikor áttörik a betonfödémet, amikor üreghez ér a fegyver, akkor fejtik ki a pusztító hatásukat, például Afganisztánban Tóra-bórai barlangrendszer ellen alkalmazta az Egyesült Államok. Tehát ezeket nem tudták bevetni, csak kisebb, durván 500 kg súlyú cirkáló rakétákkal támadtak meg katonai támaszpontokat. 2 iráni katona vesztette sajnálatos módon az életét ebben az akcióban, de ahogy átnéztem az iráni sajtót, csak kisebb károkról beszéltek, tehát ennyit lehet most konkrétan tudni. Ja, és még egy utolsó mondat, hogy állítólag az El Arabiya adóhoz eljutott egy olyan kommunikáció Irán részéről, hogy nem készülnek válaszcsapással, tehát nagy valószínűséggel itt vége is van a sztorinak, ebben nézzük. Igen, ez lett volna a következő kérdésem, hogy várható-e iráni válaszcsapás? Ugye a szakértők nagyjából egyetértenek abban, hogy Iránnak ez nem érdekel, hiszen nincs fölkészülve arra, hogy egy nyílt háborús konfliktus hívjanak meg Izraelben. Imesi Györgyhöz fordulok. Ugye azt mondjuk, hogy ez a konfliktus tőlük igencsak távol zajlik, de mégis érezzük, hogy azért a mindennapoknak a háborús konfliktusok, amik jelenleg túlnak a világon, rányomják a bélyegüket. Az én konkrét kérdésem az lenne, hogy mi itt a felvidéken, Szlovákiában mit érzékelhetünk, meg egyáltalán milyen hatása van a mi életünkre, a mi mindennapjainkra, például az izraeli-palesztin vagy izraeli-iráni konfliktusnak. Egyelőre nem érezzük, tényleg messze van, és azt veszem észre, hogy a médiában is ez az izraeli háború, Hezbollah ellen, vagy a palesztinok ellen sokkal kevesebb figyelmet kap, sokkal kevesebb figyelmet szentelnek a médiában erre a konfliktusra, mint azokra. Tehát nyilván azért, mert Ukrajna a szomszédunk és sokkal közelebb van, viszont fel kell hívjam a figyelmet a tisztelt közönségnek, hogy Izrael már több mint 42 000 ember gyilkolt le Palesztinában, Gázában, akkor 14 000 gyereket. Ezzel nem foglalkozik senki, pedig szerintem nagyon komolyan beszélni kellene erről is, hogy az izraeli válasz a Hamász támadására megfelelő, vagy már túlmentek azon a határon, amit egy ilyen válaszcsapás megenged. Én azt gondolom, hogy igen. Most a kérdés úgy áll, hogy lesz-e nagy háború, vagy sem. Én azt mondom, hogy egyelőre nem lesz. Azért, mert hogy ezt tudni kell, hogy az Irán a legnagyobb síita muzulmán ország, ő védi ezeket és támogatja a sítákat Jemenben is, Libanonban is, tehát ő ilyen regionális
kis királyság, ha mondhatnám így. Ők azok, akik reálisan veszélyforrás az Izrael. Viszont nagyon helyesen mondta azt Ötje úr is, hogy nem áll érdekükben egy nyílt háborút indítani Izrael ellen, mert ez egy pusztító háború lenne. Úgy tudjuk, hogy Iránnak még nincs atomfegyvere, és ezek a mérsékelt csapások Izrael részéről kimondottak a katonai bázisokat és a katonai támaszokat bombázták. És igaz az is, hogy Irán erre válaszolni nem tud. Tehát nyugodtan azt mondhatnánk, hogy megcsikkedték egymást idézőjelben, és ebből talán eszkaláció nem lesz. USA se szeretné azt, hogy ebből eszkaláció legyen. De viszont, hogy ha lenne egy nagy háború, ezt bizonyára megéreznénk, ugye már tudjuk azt, hogy amikor Szíriában volt a háború, aminek még nincs vége, akkor mekkora óriási szíriai migráns tömeg vonult Európa felé. Ugyanilyen migráns tömeg vonulhatna Európára akkor is, hogy egy nagyobb szabású konfliktus lenne a Közel-Keleten. És ugye ne felejtsük el azt, hogy a húszi, tehát a jemeni felkelők, azok folyamatosan támadják a hajókat, amelyek ha arra mennek, akkor támadás alá vannak vetve, vagy ha nem mennek arra, egy hatalmas kerülővel jutnak el Európában, ez mindenféleképpen drágítja az árnak az árát. Úgyhogy ezt így érezni fogjuk, akkor, hogyha ebből nagyszabású konfliktus lesz. Tennék is egy gyors megjegyzést, volt egy ilyen hír, hogy a huszi felkelők adat üzentek az Egyesült Államoknak. Ez mit is jelent pontosan? És azt mondtam. A huszik, ugye ez egy síta hadsereg, nagyjából egy 100 000 harcost számlál. Őket maguk nem husziknak hívják, hanem Ansar Allah segítőinek. A huszi név ez a vezetőjük nevéből származik, aki egyesítette a jemeni síta törzseket. Ugye az iszlámon belül van két ág, vannak a síták és a szuniták. Szunna azt jelenti hagyomány, tehát minden, amit a próféta elmondott, az, hogy melyik kezünkkel étkezzünk, a jobb kezünkkel a bal, és csak a test tisztálkodására van, hogy a hozomány a nőknek, tehát minden ezek szunnák, hagyományok, és a síták viszont ketté váltak, amikor Mohamed a próféta halálos ágyán feküdt, azt mondta, hogy azt szeretné, hogy az új vallási vezető, az új kalifa nem más legyen, mint Abu Bakr, akinek egy régi barátja és harcostársa volt. Viszont neki volt egy veje, amit Alinak hívtak, és ő azt mondta, hogy ő ebben nem egyezik bele, mert csak a Koreisi klánból származó vér szerinti rokona a profétának lehet új vallási vezető, azaz Khalifa, vagy az arabok mondják. Ebből viszály lett, és Ali kilépett ebből a törzsi nagycsaládi szövetségből, megalapította a saját pártját, Shia Ali néven, tehát Ali pártja, és ebből lett a síta szó, tehát két ága van igazából az iszlám vallásnak. És hatalmas ellenségeskedés van a kettőjük közül. Még amikor az iszlám állam megvolt, mint magát kinevezett kalifátus, akkor ők azt mondták, hogy még a zsidókkal meg a keresztényekkel ők ki tudnak egyezni, ha vagy átérnek az iszlámra, vagy adót fizetnek, mint más vallásúak, de ugye a sítákkal le akarnak számolni. És akkor egyszer egy újságíró megkérdezte az egyik ilyen ideológusát az iszlám államnak, hogy tudod, hogy hány síta él a világon? 500 millió, és akkor azt mondta, hogy hát az csak egy szám. Tehát ilyen ellenségeskedés van, ezért is volt ugye a polgárháború Jemenben a síták és a szuniták között. Nagyon erős a huszi, az Ansar Allah hadsereg, ők is ugye ugyanúgy, hogy a Hezbollah, vagy Irakban a Kataib Hezbollah, Irántól kapják a fegyvereket, az iráni forradalmi gárda, a Sepah Hazdarán képzi ki őket, és hát formálisan ugye hadat üzentek az Egyesült Államoknak, mert ugye az USA hadereje az elmúlt napokban folyamatosan bombázta az Ansar Allahnak az állásait, miután ők olyan hajókra támadnak, amelyek vagy Izraelbe visznek árut, vagy pedig a hajónak a tulajdonosa vagy résztulajdonosa, vannak ugye ilyen áruszállító konténerhajók, vagy több tulajdonosa is van, részben izraeli, ezeket a hajókat ők támadják, nagyon érdekes, hogy például a MERS cég, ők valahogy kiegyeztek velük, valószínűleg egy nagyobb összeggel az ő hajóikat nem éri támadás, de viszont tényleg én is, amikor ott jártam a térségben, a jemeni partoknál, ez januárban volt, akkor tapasztaltam, hogy a szokásos napi több száz hajó helyett alig néhány várakozik az átkelésre a Vörös-tengeren, hogy elinduljanak a Szuezi csatorna térségébe.
Úgyhogy megnehezíti ott lényegében a hajózást, és ugye ezen az útvonalon a Szuezi csatornán keresztül jön Dél-Kelet-Ázsiából az áruknak 90%-a. Tehát minden, ami Kínából származik, ott kell át. És hát most erre igazából az oroszok meg az irániak mondták, hogy lenne egy sokkal rövidebb és olcsóbb út, mégpedig úgy, hogy a Bandar Abbasi kikötőben Iránba konténereket vonatra rakják, elviszik őket egészen a Kaszpi-tengerig, ott újra hajóra átviszik Oroszországba, Oroszországon pedig újra vasúti síneken elszállítják a Fekete-tenger, és onnan már nyílt az út, ugye a Földközi-tenger és az Atlanti-óceán fele, és ez lényegesen olcsóbb, és vagy 10 nappal lerövidíteni az utat az áruknak, hogyha ezt az útvonalat választanák. Tehát nem lehet tudni, hogy nincs ebben valami kis anyagi vagy kereskedelmi kalkül is az oroszok és az irániak részéről. Hogyha bizonytalanná válik ugye a tenger egy része, akkor nyilvánvalóan kellene alternatív útvonalat, és hát értelemszerűen azért nem ingyen van azt, hogy árukat rakodunk át egy kikötőben, meg vasútat veszünk elszállítni, hanem ez ugye nagyon sok milliárd dollár jelentene, mind Iránnak, mind pedig Oroszországnak. Itt a kérnek kárát látná egyértelműen Egyiptom, ugye, aki a Szuezi csatornát működteti. Van egy ilyen állítás, amiben szerintem sok igazság van, hogy Izrael rendre megnyeri a katonai konfliktusot. Ugye ezt látjuk az elmúlt időszak háború tekintve, viszont ugyanígy el is veszíti a békét. Itt arra gondol, aki ezt állítja, hogy hamar elfordul a világ rokon szembe Izraeltől, ezt láthattuk a Hamasz elleni konfliktus idején is, mikor az első hetekben egyértelműen Izrael mellett sorakozott fel a világ közvéleménye, aztán ahogy a csapások érték a gázai övezetet, egyre többen fogalmazták meg a kétségeiket. A kérdésem Timesi György felé fordulva az lenne, hogy hogyan lehetne, milyen eszközökkel, akár politikai eszközökkel békét teremteni a Közel-Keleten, ami eddig hát voltak éppen az előző 70 évben senkinek nem sikerült. Épp ezért nem sikerült, mert rendkívül bonyolult helyzet. De egyébként ugyanezt olvastam Oroszországról is, hogy azt mondták, hogy a háborúkat meg tudja nyerni, de a végén nem tudja megtartani. Ez úgy néz ki, hogy Oroszországra is igaz. Ez egy soha véget nem érő konfliktus. Ez olyan konfliktus, mint hogyha azon kezdenénk el vitatkozni, hogy mi volt hamarabb a tyúk vagy a tojás. Ennek a konfliktusnak addig, míg Zsidóország létezni fog, és remélem sokáig fog létezni, és addig, ameddig a körülötte lévő országokban arabok fognak élni, muzulmánok, addig ez a konfliktus jelen lesz. De az, ami veszélyes ránk európaiakra nézve, az az, hogy az izraeli támadás után, tehát miután megtámadták a gázai övezetet, eléggé megnőtt az antiszemitizmus Európában. És ez dél-európai nagyvárosokban, és ez nem csak a migránsokra jellemző, ugye, akik többnyire muzulmánok, de az európai lakosok között is. Hát itt addig, amíg nincs ellensúly, addig míg az Egyesült Államok nem fognak beállni a béke mögé, és nem fogják rendre utasítani idézőjelben az Izrael, addig ez a konfliktus meg lesz. Ugye a palesztinoknak nincs saját országuk, az Izrael tekintenek, hogy ez egy ősi palesztin föld, amit elvettek tőle. A palesztinoknak soha nem volt egyébként önálló országa, önálló állam. Úgyhogy ez egy nagyon hosszú távú konfliktus, amit szerintem nem fog megoldódni belátható időben. Reális veszély az, hogy Nyugat-Európa nagyvárosai lángra lobbannak amiatt, mert Izrael konfliktusba kerül Iránnal? Lángra nem fognak lobbanni, és lényegében én nagyon szeretem a sítákat, mert tényleg visszafogottak, intelligensek, tehát kapcsolatban vagyok velük, tehát Irán az egyik kedvenc országom a Közel-Keleten, sok iráni barátom van, például Magyarországon is. Tehát nem fog lángra lobbanni, de ahogy képviselő úr is mondta, tehát ez nagyon komoly probléma, hogy a migránsokkal a közel-keleti konfliktusok átjöttek Európába. Tehát fura lenne azt mondani egy arabról, hogy antiszemita, mert akkor ugye magát is gyűlölnie kellene. Tehát igazából testvérnép, tehát ezt nem lehet tagadni, ugye Ábrahám óta,
De tény az, hogy rengetegen meghaltak a gázoljövezetben, hogy képviselő is mondta, 42 000, abból körül 14 000 gyermek. 8 000 ember eltűnt, nagy valószínűséggel ők is halottak, ott fekszenek a romok alatt. Tehát látjuk, amikor menekülttáborokat bombáznak, iskolákat bombáznak, a kórházakban nincs víz, nincs áram, elfogytak a gyógyszerek, tehát egy humanitárius katasztrófa van. És annak ellenére, hogy az Egyesült Államok elnöke, hogy a német kormány bárki is kér Izraeltől, hogy engedjenek be több humanitárius segítséget a gázövezetbe, ez nem igazán hallgat, nem igazán találhatott fülekre, tehát nem hallgatnak már senkire. Betegségek vetették fel ugye a fejüket, és ebben az évszakban már ott is kezd hideg lenni. Tehát kellemetlen ilyen mínuszfokok is vannak akár éjszakánként a gázövezetben, és hát az embereknek brutális körülmények között elegyészett sátorban kell lakni. Tehát nyilvánvalóan azért ez a világ közvéleményét megrázza. Nyilvánvalóan azok az országok, ahol nagy számú arab migránsra, mint például Németország, Franciaország, ugye ott kiemelten vannak tüntetősek is. Tehát ott elképzelhető, hogy akár lesznek erőszakos tüntetések is, hogyha ez a háború még sokáig tart. Ugye látjuk, hogy Németországban is őrizetbe vettek például egy fiatal líbiai férfit, aki fegyveres merényletet tervezett az izraeli nagykövetség ellen. A CIA-nak voltak erről információi, ők kiértesítették utána a német testvérszervezeteket, és utána a GSG-nak sikerült őrizetbe venni a feltételezett terroristát. Kiderült, hogy már konkrét tervei is voltak. Szökési útvonalot is kidolgozott magának, tehát ez szerencsére még nagy számban nem történik meg, de tény az, hogy nekem is vannak például hozzám a zsidó barátaim, és ott is az iskolában felhívták a szülők figyelmét arra, hogy a gyerekek ne hordjanak kippát, ne hordjanak láncolt Dávid csillagot a nyakukban, mert kiteszik magukat már kisgyerekként is esetleges terrortámadásnak, vagy iskolában mondjuk, hogy olyan vegyes iskolák vannak, ahol járnak például muzulmán gyerekek is, ott előfordultak már gyerekek, és előfordultak vegzálások azért, mert azok a gyerekek rátámadtak zsidó vallású kis osztálytársainkra. Tehát ez valóban komoly problémát jelent, tehát a közel-kelet problémája a migrációval átjött, tehát ezt nem szabad elfelejteni. És hát ez is az egyik rátfeléje, hogy az ellenőrizetlen migrációban, hogy emberek, akik mondjuk terrorizmus céljával akarnak idejönni az Európai Unióban, hogy itt valami borzalmat végrehajtsanak, ellenőrzés nélkül be tudnak jönni. Výchrycov odlomený kríž bol dňa 30. októbra 2024 vrátený na väžu rímskokatolíckeho kostola v Belciach. Kríž sa podarilo zachrániť a zrekonštruovať, ale bolo potrebné vyrobiť novú zemeguľu. Tá je dielom pána Istvána Čordáša, klampiera z obce St. Marton Káta. K umiestneniu kríža bolo nutné použiť vysoký žeriav. Práce vykonal Hunor Toma, priemyselný alpinista, pomocou vlastného asistenta a našich kolegov z technického oddelenia. Do zemegule boli umiestnené dve časové kapsule, jedna zo strany miestnej farnosti, do ktorej umiestnil páter Alexander Puš zoznam všetkých farárov a licenciátov pôsobiacich v Belciach od rokov 1300, krátku históriu kostola a opis súčasnej situácie farnosti, vizitky majstrov z okolia a prednášku z konferencie organizácie HALO. Druhú kapsulu zo strany obce umiestnil starosta pán Szabolcs Boja. V tejto boli umiestnené dve posledné čísla obecných novín Ardea, výtlačok týždenníka Magyarhét z 31. júla 2024, v ktorom písala novinárka Klára Bokor o škodách, ktoré spôsobila veterná smršť v našej obci, o vzájomnom spojení síl, pripomenúci aj vyčerpávajúcu prácu a vynaložené enormné úsilie hasičských záchranných zložiek pri odstraňovaní vzniknutých škôd. Ďalej boli umiestnené v tlačenej podobe články uverejnené na internetovej stránke Mahet, zároveň aj výtlačok novín západoeurópskych katolíkov Életünk, v ktorom páter Alexander Puš píše o pomoci zo strany hasičov, majstrov a ďalších pomocníkov. Okrem toho sa v kapsule nachádza zoznam verejných funkcionárov a zamestnancov obce, aktuálny počet detí v našich školských zariadeniach a aktuálne fotografie.
2024. október 30-án visszakerült a vihar által letört kereszt a Köbölkúti római katolikus templom tetejére. A keresztet restaurálták, a földgömböt pedig újra alkotta Csordás István Szent Márton kátai bádogos. A kereszt felhelyezéséhez magas darura volt szükség. A munkálatokat Toma Hunor, ipari alpinista vezette, melyekben saját segédje, illetve technikai részlegünk munkatársai segítették. A földgömb részben 2 időkapszula is elhelyezésre került, egyet az egyházközség részéről Pusz Sándor atya helyezett el. Az egyházközösség kapszulájába belekerült az összes plébános és licenciátus neve, akik az 1300-as évektől a községben szolgáltak, a templom rövid története, összefoglaló az egyházközség jelenlegi helyzetéről, a környékbeli mesteremberek névkártyája és egy előadás a hálókonferenciáról. A másikat a község részéről Bolya Szabolcs polgármester úr helyezte el. Ebben a kapszulában a helyi Ardea újság 2 legutóbbi száma kapott helyet, illetve a Magyar Hét heti lap 2024. július 31-én megjelent száma, melyben Bokor Klára újságíró tudósított a viharkárokról és arról az összefogásról, ami a kárelhárítások kapcsán kialakult, megemlékezve a tűzoltók emberfeletti munkájáról is. Kinyomtatva belekerültek az időkapszulába a Ma Hét portálon a községről megjelent tudósítások is, valamint az Életünk nyugat-európai katolikusok lapja egy száma is, melyben Pusz Sándor, helyi lelkiatya, a tűzoltók, a mesteremberek és segítők munkájáról emlékezik meg. Ezen kívül helyet kapott a községben tevékenykedő emberek névsora, az oktatási intézmények tanulóinak létszáma és időszerű fényképek. Teraz
Teraz o chvíľku ticha vyznáme naše hriechy, vyznáme. Všemohúcemu Bohu, i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám ich rozsud odpustí a privede nás do života večného. Amen. Zbor má 129 členov, tu je len taká hrstka detí, ktorí mohli ísť a ktorí boli zdraví, takže to je celý zbor. Sú to chlapci, dievčatá, viac je dievčat ako chlapcov. Hudobné teleso, ktoré tu vidíte po tejto strane, takže hrajú tu moji dvaja synovia, nevesta, zaťko a dcéra vlastne diriguje. Zbor má 37 rokov, 30 rokov som ho dirigoval, viedol, ale potom som ho odovzdal dcére, nech ona diriguje, predsa mladšia, má na to školy, takže od tých 30 rokov, 7 rokov to už vedie dcéra, ja už len také nejaké manažerské práce a tak ďalej. Čo je veľmi dôležité v zbore, že to nie je len spev. Ten zbor vlastne žije v malých spoločenstvách. V nedeľu po skúške zboru, ktorú máme hodinu a štvrť, začínajú spoločenstva o 8, 10, niektoré spoločenstva majú viac. Tam sa venujú, by som povedal, takému duchovnému rastu, spoznávajú Pána Ježiša v témach, ktoré im vlastne tí animátori, ktorí sú, tak tí animátori to tak spolu preberajú a z toho vlastne žije tento zbor. To je to gro, z čoho vlastne vyrastajú z tých detí animátori, ktorí si robia potom kurzy a potom robia vedúcich táborov a tak ďalej a v rôznych akciách vo farnosti. Čiže toto je činnosť zboru.
To, že chodíme spievať kdekade aj do zahraničia a tak ďalej, to sú veci, ktoré sú, áno, je to krásne všetko, ale čo drží tie deti, tak to je ten duchovný rast, aby poznávali Pána Ježiša. Druhá vec, rodina. Ja mám 7 detí a 26 vnúčat, takže to je taká menšia rodina a hovorím, tu mám, myslím, že keď som to pozrel, asi 8 vnúčat tu teraz spieva, ostatní sú menší a niektorí nemohli ani prísť. S manželkou sme tiež vyštudovali túto teológiu a už od, dá sa povedať, takého veku 15-16 sa venujeme hlbokému duchovnému životu, kde sme mali svojho duchovného vodcu, kde sme sa učili meditovať, rozjímať nad Božím slovom, spoznávať rôzne teda témy v duchovnom živote. Patríme do salesianskej rodiny, sme salesiani, spolupracovníci s prísľubom a v Senci nás je 45 a pripravujú sa ďalší asi 20 na túto cestu do salesianskej rodiny. Čiže niečo tak o rodine, no a ostatné činnosti, ktoré sú tak vo farnosti, dá sa povedať, že naozaj slúžim ako akolita, ktorý vlastne rozdáva sväté príjmanie, ja už rozdávam sväté príjmanie asi 30 rokov a tohto akolitu nám ponúkol biskup, a kde sme my ako prijali to najnižšie svetenie. A potom v rôznych takých aktivitách, ktoré sú vo farnosti, som v pastoračnej rade, kde naozaj plánujeme rôzne aktivity vo farnosti, staráme sa o chorých a tak ďalej, roznášame sväté príjmanie pokory a starších ľuďom. Takže asi takto, čo by som povedal v našej rodine. A dá sa povedať, že tá misia sa dá robiť nielen v Afrike, nielen v Azerbajdžane, nielen, ja neviem, v Aldane, kde máme veľa známych salesiánov, ale dá sa robiť aj naozaj tam, kde človek je, ak to robí naozaj so srdcom, s láskou. Asi toľko to robí. Ja si myslím, že to bolo také najkrajšie vyznanie viery, takže on za nás vyznal svoju vieru a môžeme pokračovať prosbami. Bratia a sestry, v tejto spoločnej modlitbe prosme Pána, aby sme sa naučili milovať Pána Boha z celého srdca, blížneho ako seba samého.
obeta moja i vaša obeta zalobila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Prosím ťa, Pane, sliadni na obetné dary, ktoré ti kladieme na oltár. V deň spomienky na svätého Karola Boromejského, bedlivého pastiera, ktorý vynikal v čnostiach a mocou tejto obety pomôže aj nám prinášať ovocie pravého kresťanského života. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. More srdcia. Závajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné závať vďaky vždy a všade. Tebe, Pane Svätý Otče Všemohúci a večný Bože, lebo krvou svojho Syna, mocou Ducha Svätého, znova si zjednotil okolo seba svoje deti, ktoré hriech od Teba odlúčil. A tak Tvoj ľud, zhromaždený v jednote Najsvätejšej Trojice, vytvára cirkev, Kristovo telo a chrám Ducha Svätého na slávu Tvojej mnohotvárnej múdrosti. Preto ťa spolu s anielskými chórmi chválime a radostne vyznávame. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova zdávala vďaky a dala svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, zdrží v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedie ju dokonalej lásky jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Viliamom, so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiľuj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. Spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi, svätým Karolom Boromejským a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš Ty, Bože Oče Všemohúci, jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen. A teraz spoločne proste nebeského Otca, modlíme sa, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus.
zažijeme nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy a na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pána, nech je s vami. Ešte som nepovedal. Dajte si znak pokoja. Tešíme sa na vás, ešte bude krátky koncert, vypočujeme vás. Ľudia nechcú prísť, si myslia, že nie je miesta, ale toľko ľudí ešte tu nebolo v kostole, tuším, odtedy čo sa 4. rok. Po Svätej omši tam vzadu sú také obrázky, keď môžete zobrať ste to aj v ich programe. To je kostol náš a tu je po výchrici. Bola výchrica a väža z kostola zletela, už sme to dali späť a tam je to namalované čerstvo. Takže môžete zobrať, to je Karol Boromejský, on je v Miláne pochovaný, ale uctievame ho. Jediný kostol na Slovensku, čo má Karol Boromejský, on je patrón epidemických chorób. Bol prvý, ktorý vymyslel karanténu. Keď v Miláne bola epidémia, tak uzavreli celé mesto, to bola prvá karanténa, odtedy on je patronom chorób. Ja som prišiel práve tu, keď bola koronavírus a bol som v karanténe aj ja. Takže je také sympatické. Som rád, že ste tu boli a ešte sa vás popočúvame a ešte náš budúci akolita niečo. Mal by som, kým sme tu ešte všetci, také malé poďakovanie, dokonca 2 poďakovania našim predstaveným. A v mene všetkých veriacich by som sa chcel poďakovať najprv predstavenému súboru, taký malý darček, taký symbolický pre vás, a potom ešte také malé posledenie, takže ďakujeme aj za príjemný dnešný noc, že naozaj to bol prísny pre každého kultúrny zážitok a ešte aj bude. A potom v druhom, ale neposlednom rade chcem malý predstavenému našej farnosti, Pátrovi Bušovi, poďakovať a trošku neskôr mi zablahoželať jeho sviatku. A v mene všetkých veriacich, teda nech vás naďalej Pán Boh opatruje, Panenka Mária ochraňuje a veľa rokov šťastných ďalších slúžb. Ďakujem pekne. Nech vám to činí do štítu. Ďakujem pekne. Takže ešte raz ďakujem, že ste prišli. Dúfam, že sa ešte uvidíme. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.
szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Ahogy hallottuk a kezdőénekben, Boromai Szent Károly püspököt ünnepeljük. Kellemesen megleptek az énekkarosok, nem is tudtam, hogy ismerik ezt az éneket. Mindenképpen nagy meglepetés volt számomra. Valószínűleg már nagyon régen nem hallották itt a templomban. Oltárképünk Boromai Szent Károly, templomunk az ő tiszteletére van, az egyetlen templom Szlovákiában Boromai Szent Károlyt, hogy joggal lehetünk büszkék erre a templomunkra. Hogy az ünnepünk valóban szép legyen, minél szebb, először is bánjuk meg bűneinket, hogy tiszta szívvel tudjunk énekelni, imádkozni. Gyónom, minden általános lenni, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én azért a boldogságos, mindenkorom szekretelen szűznáját, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Istenünk, tekints áldozatos adományainkra, amelyeket Boromai Szent Károly püspök emléknapján oltárodra helyezünk. Őt lelki pásztor buzgóságáért és erényeinek kiváló érdemeiért kitüntetted. Ennek az áldozatnak az erejéből add meg nekünk is, hogy munkálkodásunk igaz eredményekben bővelkedjék. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Jézus mondja, új parancsot adok nektek. Szeressétek egymást, hogy én szerettelek titeket. Halleluja, halleluja, halleluja. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk. Egy ember nagy vendégséget rendezett, sokakat meghívott. Amikor eljött a vendégség kezdetének ideje, elküldte szolgáit, mondják meg a meghívottaknak, gyertek, már minden készen van.
egyik ezt üzente neki. Földet vettem, és el kell mennem megnézni. Kérlek, ments ki. A másik azt mondta, 5 iga ökröt vettem, megyek őket kipróbálni. Kérlek, ments ki. Ismét más ezt mondta, megnősültem, azért nem mehetek. Visszatért a szolga, és átadta urának az üzeneteket. Megharagudott a házigazda, és megparancsolta szolgáját. Fogd magad, és eredj ki a város terejre és utcáira, és hívd ide a szegényeket, bénákat, vakokat és sántákat. A szolga jelentett, Uram, parancsot teljesül, de még mindig van hely. Az úr erre ráparancsolt a szolgára. Menj ki az országutakra és a sövények mentére, és beszélj rá mindenkit, jöjjön el, hadd teljen meg a házam. Mondom nektek, azok közül, akik hivatalosak voltak, senki sem eszik lakomában. Ezek az evangélium igéi. Az Úr vendégséget szervezett. Ezt az evangélium részt választottam el, Boromai Szent Károly ünnepén lehet választani olvasmányokat. Szerintem most nagyon aktuális és nagyon ideillő olvasmányos rész volt, ahogy vendégséget szerveznek, és a meghívottak elutasítják. Sőt, legjobban mondva, találtak kifogást, miért nem tudtak eljönni. Mint említettem, múlt vasárnap is, egy héten át ünnepeljük Boromai Szent Károlyt, másosorban pedig templomunk 250. évfordulóját. Amikor építették, akkor ez még nem Boromai Szent Károly templomnak készült, csak később kapta meg ezt a nevet valószínűleg. Az első templomaink, amik itt voltak a temetőben, még Szent Mihály és más szenteknek a tiszteletre volt építve. Ezt 1774-ben kezdték építeni, és ez már akkor Pálffy Károlynak a tiszteletére, jóvoltából Boromai Szent Károly nevet vette fel. Valószínűleg Pálffy Károlynak ő volt a védőszentje. Pálffy Károly és fia ott vannak Bátorkeszin eltemetve, itt a templomban valószínűleg senki sincs eltemetve, ez egy újkori templom. Tehát egyetlen hagyatékunk, örökségünk a oltárkép Boromai Szent Károly. Tehát ezt ünnepeljük 250. évfordulót, ezért mondtam, hogy az ünnepséget egy napon nem lehet belesűríteni, ezért tartottunk úgy mondjuk az egyházak 9. novénát. Tehát 9 napon át foglalkozunk, úgy mondják, a réteg pastoráció. Külön a betegekkel, külön a gyerekekkel, külön a felnőttekkel, lassan-lassan mindenkit próbálunk megszólítani. A múlt vasárnap itt volt a Szentszi gyerekkórus, egy férfi eljött, aki tanulságot is tett a szlovák szentmisén, volt egykori diákon, felesége is nálunk tanult teológiát, utána összeházasodtak, jelenleg 26 unokájuk van, ahogy azt mondtam, és kb. 130 gyerektagú. 130 tagú gyerekkórust vezetnek családjával együtt. Mondhatnánk, hogy bír ennyit, és bírja. Tehát ez valószínűleg legszebb missziós, ilyet látni, hallani, többet ér a pap egy órát prédikálni. A hét folyamán meghívtam az iskolásokat is, hogy jöjjenek, nézzenek be a templomba, hiszen ünnepelünk, 250-es a templom, és meglepődtem, mosolyogtam, és pár gyerek bejött, és ilyen nagy a templom, még csak kívülről látták eddig, pedig Köbölkútiak. Aztán szóltam, hogy betegeket esetleg szívesen meglátogatok, senki sem hívtak. Örülök neki, hogy egészségesek a Köbölkútiak, nincs szükség papra, nem haldotik senki. Esetleg, ha valaki akar kórházban, pedig van kórházlelkész, és ő ellátja őket, hogy ilyen szempontból valószínűleg valóban jól áll. Megígértük a keresztutat is, hiszen Covid óta nem jártunk itt a keresztúton, szép időnk volt, jó idő volt, páran, asszonyokkal végig sétáltunk, egy férfi is eljött velünk keresztútunkat, ami szintén nagyon régi, több mint 100 éves. Ez volt pénteken, és azt gondoltam, hogy most már akkor szombaton marad az ünnepség, a közös ebéd az önkéntesekkel, akik segítkeztek itt, a templom körül, amikor a vihar volt, július 12-én, és próbáltam mindenkinek megüzenni, hogy lesz egy közös, egyszerű, szerényes ebédünk, mindenkit szeretettel várunk. És valóban ilyen bibliai
értelemben lehet mondani, hogy ugyanaz történt, amíg sok évvel ezelőtt Jézus is elmondott a példabeszédben. Sokan mentegetőztek, hogy nem érek rá, most nem, én nem, és így kibújtak, vagy legalábbis találtak okot, hogy miért nem jöttek el. Mások pedig eljöttek. De a példabeszéd nem is arról szól, hogy jövök vagy nem jövök, hanem akik hivatalosak lettek volna, akiknek itt lett volna igazán a helyük, mert nagyon sokat segítettek, azok nem jöttek el. És a példabeszédben Jézus a zsidókról beszél, de a kereszténységben, a keresztény kultúrkörben itt már magunkról szól, rólunk szól a történet. Hogy mi vagyunk azok, akik eljöttünk, akik itt vagyunk, mi vagyunk a sánták, bénák, gyengék, szegények. Tehát ez a mi egyházunk. Nem azért vagyunk itt, mert méltók vagyunk rá, mi vagyunk a legjobbak, jogosan vagyunk itt, hanem akiknek itt a helyük, azok nincsenek itt, mi vagyunk itt, ő helyettük. Sánták, bénák, gyengék, szegények, ez a katolikus egyház. Tele van gyengességgel, hibákkal, ennek ellenére jó együtt lenni, jó itt lenni. Nem azért, mert megérdemeljük, hanem azért, mert mások nem jöttek el, és mi vagyunk itt helyettük. Meghívtak bennünket, eredetileg talán nem minket akartak, de mi vagyunk itt. És ugyanez nagyon szépen látszott tegnap is, amikor ebédeltünk, hogy jöttek, sokan eljöttek környékbeli tűzoltók is, hál' Istennek, de voltak itt tűzoltók, akik nem volt rajta ruhájuk, mert ők úgy érezték, hogy talán nem kell felvenni tűzoltó ruhát, idegerek ruhában voltak, nagyon szép egyenruhában, valakik már nem jöttek, nem vették fel. És ugyanez megvan a történetben is. Ha tovább olvastuk volna a Szentírást, miután megtelt a terem, tehát jöttek mindenki, sánták, bénák, mindenki összeszedtek utcáról is, meggyőztek mindenki, hogy gyertek, mert van még hely, és eljöttek, hogy a mai templomba is, jöttek búcsúra, és sokan jöttek vendégek is, majdnem megteltek a padok, még mindig van egy pár üres hely, még kevés volt a meggyőző erő, ha lehet így mondani. Volt ott egy valaki a történetben, akinek nem volt menyegzős ruhája, tehát civilbe csak besétált. És pont róla szólt a Biblia további története, hogy pedig kellett volna, de hát ő úgy érezte, hogy nem kell. Most erre nem lehet azt mondani, jó vagy rossz, hogy mi történt, nem is szabad ezen gondolkodni. Én sem gondolkoztam sokáig, mert szerencsére előző nap pénteken kaptam egy meghívót Komáromba, Schmidt Tamásnak volt, kezdődött a kiállítás, megnyitó kiállítás, aki 25 éven át építészmérnök, 50 éves, tegnap előtt volt 50 éves, és 25 éve dolgozik, mint építész, és nagyon szép kiállítást rendeztek számára a katonatemplomban. Örömmel mentem el, hiszen a bátyja, a Robi, Schmidt Robi, ő nekünk restaurálta a oltárokat, festette, aranyozta be sok mindent, tehát hálásak kell, hogy legyünk hozzájuk. Robi jövőre lesz 60 éves, neki is már lesz egy kiállítás bizonyára. Tehát elmentem kíváncsian pénteken a kiállításra, és nagyon érdekes előadást hallottam, ami megerősített abban, hogy nem kell izgulnom. Egy premontrei szerzetesült el Magyarországon, aki szintén építészmérnök, és többek között arról beszélt, hogy vannak csúnya ronda épületek, meg vannak nagyon szép épületek. Az építészet valóban egy külön tudományág, egy művészet. Szépen megépíteni egy épületet, az nem könnyű. Valóban művészeti érzéket igényel, ami Tamásban, Schmidt Tamásban megvan, nagyon bőségesen. Azután tovább beszélt a művészetről, és csak egyetlen egy mondatot szeretnék ebből kiragadni, engem is megfogad. Arról beszélt, hogy milyen fontos az esztetika és az etikai tudás. Ez a filozófiának az egyik mellékágai, etika és az esztetika. És a mai korban ezt nem oktatják, legalábbis alapfokon nem, középfokon sem nagyon, így aztán az emberek ilyen önművelők lesznek, és nagyon gyakran eldeformálódnak, mert nincsenek alapvető információi. És akkor megnézzük a Boromai Szent Károly oltárképet, és ott lent az a vaskos köteteket, akkor én is rádom arra, hogy valóban művelődni kell. Mert Boromai Szent Károly nagyon művelt milánói érsek volt, sőt, a papságot művelte, oktatta, bevezette a szemináriumot, a közös oktatást, teológiai oktatást, tehát nagy hangsúlyt fejezett az művelődésre, az oktatásra, és ezt én is érzem, hogy hiányzik alapvető tudás, esztetikai és etikai tudás.
nem beszél a filozófiáról. Ezért is, amikor a hitoktatók panaszkodnak, hogy a gyerekek nem akarnak hittanra járni, vagy a szülők beíratják a gyereket az etikára, én annak csak örülni tudok. Akkor is elvégez lehet, hogy megharagoznak rám a kollégák, de hittan tanítani etika nélkül nem lehet. Ha a gyereknek nincs meg az etikai alapja, etikai alapoktatás, akkor a hittel nem tud mit kezdeni. A hit az etikára épít. Tehát minden gyereknek először pár évig etikára kéne járni, és ha azt valóban elsajátítja, etikai tudása megvan, akkor lehet beszélni a hitről, a hittanról, 6.-7. évfolyamban, de etika nélkül hitoktatni nem lehet. És ez vonatkozik esztetikára is, a szép művészetre.
Amen.
Íme Isten bárány, íme elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív lakomájára Jézus, az isteni bárány. Kérjük Istenünk, a magunkhoz vett szentség életet, árassza lelkünket azzal az erővel, amely Boromai Szent Károly püspököt a szolgálatban hűségessé, a szeretetben buzgóvá tette Krisztus, a mi Urunk által. Ezzel a mai nappal bezártuk ezt az ünnepség sorozatot, lehet így mondani, november 1-ével kezdtük minden szentek, a halottak napja, harmadikán itt volt az énekkar, gyermekkórus, egész hét folyamán is többször találkoztunk, mai napon pedig ünnepésre bezárjuk ezt az ünnepet, Boromai Szent Károly búcsúját, ünnepét. Külön meglepetés és öröm számomra, meghívott, több helyre elküldtem, kinyomtattam, kézbe adtam, többen visszamondták, hogy milyen szép. Valóban kinyitották, milyen szép. És ez művészet, szépet gyártani, lehet csúnyát is gyártani, és az emberek úgy megérzik a szépet. Sajnos a mai világban az a trend, az a filozófia kezd elterjedni, hogy minden relatív. Nézőpont kérdés. Van, akinek tetszik, valakinek nem tetszik. Ez szép, ez mindig szép marad, és akinek az, hogy ez nem szép, akkor vele van a baj, nem pedig a alkotás. Ez a templom, ez is szép. Ez mindig szép lesz, szépnek építették. Azt akarták, hogy szép legyen. Tehát nekünk keresztény az a dolog, hogy valóban ragaszkodjunk az értékekhez. Ne engedjük meg, hogy mindent relativizáljuk. Nézőpont kérdése, kinek mi tetszik, kinek mi az ízlése. Ez pogány felfogás. Ami szép, az szép, ami jó, az jó, ami igaz, az igaz. Tehát van igazság, és a hamisság az relatív. Sok mindent lehet félrebeszélni, de igazság csak egy van. Ehhez kell ragaszkodnunk. Boromai Szent Károly is ehhez ragaszkodott, az igazsághoz ragaszkodott, mert tudta, hogy annak van érték, annak van jövője. A hazugságnak nincs jövője, csak az igazságnak, a jóságnak és a szépségnek. Ehhez kívánok mindenkinek sok sikert az egész év folyamán. Mindenkinek kívánok nyugodt szép vasárnap délután búcsút, ünneplést, beszélgetést, és terjesszük a jót és a szépet. Az Úr legyen veletek! Áldja meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ér, menjünk fékével. Oh
Milí diváci, náš dnešný program uzatvárame s našimi zábermi z tohtoročných chodov. Ďakujeme za vašu pozornosť a do nášho nasledujúceho stretnutia vám prajeme krásne a bezstarostné jesenné dni. Dovidenia! Kedves nézőink, az idei búcsúi felvételekkel zárjuk mai műsorunkat. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra 2 hét múlva!